megtaláltad. De menj már, hát most mi van? Kibaszod magad? Hülye Toyotás. Azaz barátom, ügyes vagy, fasza, király. Figyelj, Jézusom. Arról van szó. A bakegerek, bazd meg. Karácsonyfa? Villog minden, hogy meglássák. Inkább legyen ilyen. I got a bad feeling about this. Hopp, hogy átment a piroson? Aha, és ez mi? Mi ez? Benzin, olaj, gáz? Hogy csúszik? Valami. Alig léptem a gázra, azt elpörgött a kerék. Tényleg. Vagy mi fénylik amúgy? Összepacsantnak. Csak valami kifolyt. Na. Biztos nem veszi észre, hogy te most azért kikontottál nekem. Na végre. Milyen csúszott, bazd meg.
magatokkal. Mind a kettő erősebb, mint a másiknak a fasza. Fuss, Forrest, fuss! Érdekes, hogy kameráznak. Barátom, ezt nagyon jól felraktátok itt. Nem? Hát ez kemény. De büdös. Fúj, bazd meg. Ezt elég szar így észrevenni, most nem azért az 5 forint. Legalább fényt kapcsolna arra a kurva autóra. Na most hát... Kalapos. Kalapba szújt. Mind a kettő? Törő. Legalább akkor indexelj, barátom, hogy merre szeretnél haladni.